kizárólag gasztronómiával foglalkozom, de ez ebben a formában nem igaz. De minden, amit csinálok, az kötődik a gasztronómiához nagyjából 20 éve. Azóta blogolok, újságírok, rajongok, tanítok, segítek. Ez vonatkozik a magyar gasztronómiára is, és a nemzetközi gasztronómiára is, tehát próbálok edukálni, és próbálom a magyar gasztronómiát közben támogatni. Ugye zajlott egy gasztroforradalom, aminek most már csak a végét látjuk, de nagyon jó volt azt megélni, és pillanatnyilag is jó mindig felfedezni új helyeket. Én nagyjából beleszülettem Lengyelországba, tehát nekem nem volt választásom, hogy szeretni fogom Lengyelországot, vagy nem, lévén, hogy az édesanyám rajongott érte. Az apámnak kutya kötelessége volt rajongani Lengyelországért, mert szerintem ez... Én azt gondolom, hogy mikor anya először felvitte apát Lengyelországba, az egy ilyen döntés volt, hogyha a pasi kibírja a telet, meg a hegyeket, akkor maradhat. És ugyanezt én is eljátszottam egyébként a saját férjemmel, de az apám átment a teszten, maradt, és én 1,5 évesen már a Lengyel Tátrában voltam fönn, ami azért egy nagy vállalás volt, ha a 70-es évek Pelenka helyzetét és társait vesszük, hogy az anyám az overall-lal, meg velem 1,5 évesen a hegyeket járta, és hát, Isten tudja, milyen megoldásokban tudott és hol mondjuk tisztába tenni, vagy elrendezni a soraimat. Mert azért ez még az én gyerekeimmel sem volt olyan egyszerű. Az az első emlékem, hogy ott vagyok és tél van, nem esik a hó, szikrázó napsütés van, és ugye abban az időszakban, még a 70-es évek végén, meg tulajdonképpen a 90-es évekig Zakopánéba télen nem szedték fel a havat meg a jeget, hanem az ott szépen összeállt az úton, és egy ilyen 20 centivel megemelte a talajszintet, és azon a kicsit havas jégen járt mindenki, nagyon óvatosan. Lengyelországba eljutni azért az mindig egy kihívás volt, tehát hogy ilyenkor egy jó 10-12 órát zötyögtünk a csodálatos szalámi szendvicseinkkel körülvéve. Én általánosságban egy rosszul ételt letoltam az egészet, tehát az indult a buszra való felszálláskor, és végződött a buszra való leszállásnál. Nem bírtam a kanyarokat, hát kanyarból egy kevés azért akadt, és azt viszont nagyon élveztem, hogy a szüleim mindig együtt ültek, én meg valahogy mindig így külön elvonulhattam ott a buszon, és azt nagyon szerettem. Néztem az erdőt, mindenféle meséket találtam ki közben magamnak, és akkor az ember tudta, hogy ha megérkezett, akkor már minden jó, mert hogy mi mindig a buszállomás mögött laktunk. Tehát, hogyha leszálltunk, akkor onnan már 5 perc múlva a saját helyünkön voltunk, és akkor már minden jó volt. Volt volánbuszjárat, és 2 útvonalon járt volánbusz Lengyelországba. Sajnálatos módon mi néha kifogtuk azt, ami a Javorinának ment. Azt nagyon nem szerettük, mert hát ugye ez még a szocialista időszak, meg volt szabva, hogy mit lehet kihozni Lengyelországból, és hát tiltólistán volt nagyon sok minden, amit mi viszont előszeretettel hordtunk haza, például textilárút. Azt nem lehetett kihozni Lengyelországból, tehát innentől kezdve, amikor mi jöttünk haza, akkor a Javorinánál le lett az egész busz szállítva, ki kellett venni alulról a csomagokat, azt bevinni, ott az egészet széttúrták, és amíg bent a mi csomagjainkat széttúrták, addig egy másik egység a buszt túrta szét teljesen, tehát az ember arra ment vissza, hogy a dolgai teljesen át vannak forgatva, tehát az egy gyomorideg volt. És azt az ember kicsinek megtanulta, hogy nem szólalsz meg, az apád ingét felveszed a saját ruhád alá, mert visszük neki haza, mert éppen nem jött velünk, de hát ezt az inget nem fogjuk itt hagyni, mert milyen jó minőségű. Úgyhogy ez egy nehézség volt, és érdekes módon, mikor rendszerváltozás után arra mentünk, én még akkor is volt bennem egy ilyen feszültség, hogy én erre nem szeretek jönni. Krakóban vannak emlékeim, illetve Dunajecnél voltunk kirándulni, ami nekem így nagyon megmaradt. A klasszikus lengyel konyhát én nagyon szerettem. Ugye ez egy hiánygazdaság volt, tehát mindig beszélünk arról, hogy igen, és voltak olyan helyek, ahol nem volt hús a boltban, és hát ezt mi nem éltük meg itt Magyarországon. Tehát azért a magyar szocializmusban az én emlékeimben nem szerepel ez a fajta nihil. De érdekes módon Zakopánéban volt, tehát volt egy húsbolt egészen közel, ott a Krupovkinak az alsó részén,
ahol az ember mindig bement, és voltak nagyon szép gulába állított halkonzervek, és az egész patika tiszta volt, és semmi nem volt benne. De nyitva tartása az volt, tehát a halkonzervébe lehetett menni, abból egyfélét tartottak, azt mondom, nagyon igényesen fel volt állítva, és lusz. És a lengyel konyhából, amit én megtapasztaltam, az egy nagyon jóféle zöldség és gyümölcs alapú gabonákra épülő konyha volt, és én azt nagyon szerettem. Volt hal az mindig volt egyébként, tehát pisztrángot azt mindig lehetett enni, de hogy én ezeket az igazi egytál ételeit szeretem a lengyel konyhának, meg a süteményeit. Hát és sárlotkával engem bármikor meg lehetett venni, vagy egy szernyikkel, vagy egy vuzetkával, tehát hogy ezek mindig voltak, meg ezek a jó vastag zselatinos sütemények, ami ott rezgett a tetején, hát meg a fánk, kofri. Nem volt olyan, hogy ilyet ne lehetett volna kapni. Tehát az ember sétált, és kifelé az utca felé is árusították. Tehát, hogy ez már egyfajta ilyen street foodként akkor abszolút jelen volt a lengyel gasztronómiában. Meg a különböző turmixok, ugye a szezonális gyümölcsökből, meg abból a nagyon jó tejtermék kínálatból, hát nem volt nehéz jó turmixot csinálni. Levesek? Hát a levesek az egyértelműen a céklaleves, tehát nálam a barcs az a minden. Séta közben az ember megmelegítette magát. Ha éhes volt, akkor kért hozzá egy jó kis rántott palacsintát, ugye, amit csirkemájjal töltöttek meg, és akkor nem volt éhes. A másik az meg egyértelműen a zsurek. Hát a családom az egy kicsit már, hogy is mondjam, tehát az én zsurek függésem néha okoz problémákat, tehát én egy télen a krumplileves fronton nagyon sokat tudok alkotni, úgy heti 2-3-szor csinálok krumplilevest, ami idő után problémás. Tehát, hogy szóba kerül, hogy ezt biztos, hogy már megint. Hát de mondom, miért? Most tettem bele tojást, a főtt tojással, ugye azt a gyerekeim is imádják, vagy kolbásszal, egy kis csülökkel, tehát hogy valami mindig kerül bele. Sose lesz pont ugyanolyan, de nagyon jó. Azt gondolom egyébként, hogy Lengyelország nagyon sokat változott, előnyére változott, de az én kicsi nosztalgikus lelkem azért így tud fájni apróságok miatt, tehát például a Krupowkinak a végén volt egy bolt, ahol az idők kezdete óta állt egy ekkora gurál az egyik kirakatban, amelyik forgatta a szemeit. És az egész falu az időnként megállt, ott megnézte a gurál egy idő után átment ott ilyen, hát emlékhely, vagy nem tudom, tehát hogy ahogy tehát abban az üzletben változott a tulaj, a figura mindig ott maradt. Mindig forgatta a szemeit, és az ott úgy megvolt. És azt tudom, hogy egy pár éve, amikor kint voltunk, akkor az ember ezeket a bizonyos pontjait így lekeresi a városnak, egy kicsit rásimít arra, amit nagyon szeret, és már nem volt ott is. Akkor megszűnt az a cukrászda, amit nagyon szerettem. Jó, lett helyette másik, meg az is csodálatos, meg olyan kínálat van, ami lenyűgöző, de a gyerekkoromnak egy helye mégiscsak megszűnt. Tehát, hogy ilyen apróságok tűntek el, nem is igazából kézzelfogható dolgok, hanem egy épület, az épülethez kötődő emlékeim halványodnak. Akkor például, ami nekem nagyon borzasztóan furcsa, hogy fönn a Gubalufkának a tetején, nekem az nagyon sok, ami ott van. Tehát mikor mi oda felmentünk, akkor az ember felért ezzel a siklóval, az az egyszemépület ott állt, abba vételezett magának bármit, és aztán elment sétálni. Bérelt egy nyugágyat, lefeküdt a domboldalra, nézte a givont, és pihent. És nem akartak nekem eladni műszörmét, szörmét, ennivalót, műanyagot, nem zenélt semmi, hanem a természet volt körülöttem. Én azt gondolom, hogy a lengyel érzés egyébként megmaradt, ők erre nagyon gondosan ügyelnek, és nagyon jól adaptálják mindazt, ami eddig is az övék volt, és hozzák át a 21. századba, és a globalizáció ellenére én azt érzem, hogy bennük van egyfajta büszkeség arra, amit ők letettek az asztalra, és azt jó látni, hogy a nemzetközi bolthálózatok mellett azért a lengyel ipar az meg tudja magát jeleníteni. És amíg az én gyerekkoromban ott voltak a kis kézműves boltok, meg iparművészeti boltok, ezeknek a modern verzióival lehet találkozni most is.
A gasztronómia egyébként rengeteget változott. Itt is megőrizte az értékeit, tehát hogy meg lehet találni azokat az ízeket, hangulatokat, illatokat, azt a milliót, amiben beleszülettem és amit megszerettem, de mellette megjelent egy olyan fajta húshangsúlyos lengyel gasztronómia, ami az én gyerekkoromban egy ismeretlen fogalom volt, tehát egész egyszerűen egy nem létező alapanyagból nehéz főzni, de a kettő tud párhuzamosan működni. És ami nagyon szerethető, hogy például Krakóban is rengeteg olyan étterem van, ami ezeket a tradicionális lengyel ételeket megmutatja. És a maguk valójában mutatja meg, akinek meg nem kell ezzel ott helyben ismerkednie, mert megvan az ismerettsége és a rajongása, az meg bemegy az első tejbárba, és azt mondja, hogy akkor így végigenném a sort. És akkor a végén ott a kompot, ott van minden, ott vannak a saláták, tehát hogy az ember akkor ott úgy nagyon otthon van. Szerintem Lengyelország nagyon sok mindent tud. Lengyelország nagyon nagy nyertese lesz ennek a klímaváltozásnak, én azt gondolom, tehát hogy az északi vidékek is egy egészen új hangsúlyt tudnak kapni. Én úgy gondolom, hogy ott, ami tőlünk távol esik, és nehezen jutottunk föl, és az én generációm egy darabig nem is jutott fel ugye az északi részekre, annak most szerintem egy nagyon nagy felfutása lesz, és nagyon izgalmasnak tűnik az a vidék is. A déli vidékeken meg jó látni azt, hogy ott úgy tudnak vendéget látni. Oda azért is jó fölmenni, mert megtapasztalhatjuk mindazt, ami itt megvolt, és innen már eltűnt. Tehát, hogy pont az, hogy ők meg tudták őrizni ezeket a tradícióikat, és életben tudják tartani, az nekünk hozhat egy olyan nosztalgiát, amivel itt nem tudunk már találkozni. Én azt gondolom, hogy a lengyelek részéről ez a lengyel-magyar barátság ez abszolút létezik, tehát egy olyan fajta nyitottsággal állnak a magyarokhoz, ami szívmelengető. Tehát, hogy volt olyan alkalom, amikor Varsóba vittem ki egy nagyobb társaságot, akiknek a jelentős része nem járt még, nem hogy Varsóba, Lengyelországba sem járt még. És számukra is annyira jó érzés volt, hogy jaj, magyarok! De hogy az ember megérkezik Zakopánéba, kimegy a piacra, és a sajtárus néni is mondja, hogy jaj, hát ha magyarok, akkor ez kecske, ez tehen, és akkor szépen vált, mert egy nagyon kevés magyar tudása van, de azt pontosan tudja, hogy akkor itt tudja használni. És hogy annak én nagyon örülök, és ez így is van. Sok helyre szeretnék eljutni. Az az igazság, hogy mindig újabb és újabb városokat tudok magamnak térképre rakni. Most egyértelműen az északi rész az, ami piszkosul izgatja a fantáziámat. Hosszú évek óta tervezek fölmenni, csak ugye ez mindig akadályokba ütközött eddig, mert hogy általában autóval mentünk, és azért mire az ember Krakóba elér, addigra is meggondolja, hogy mennyit vállal még be egy úton. Mondjuk most már ez folyamatosan javult, de tényleg tehát a gyerekkorom útidejeit már azért vissza-vissza szorítottuk 1-2 órával, de azt gondolom, hogy még mindig az, hogy én eljussak Észak-Lengyelországba, az egy ilyen nagyobb lélegzetvételű tripnek tűnik számomra. Ezt azt hiszem, hogy magamba kell megugrani, hogy akkor